Van igazság? A bizonytalanságok korában erre a kérdésre a tudományos gondolkodás segítségével keressük a választ. Ugyanezt tesszük a CEU Határtalan Tudás programjának podcastjában is, ahol a meghívott kutatókkal a természet, a technológia és a társadalom legizgalmasabb kérdéseiről, a tudomány legújabb eredményeiről beszélgetünk. Üdvözlök mindenkit a CEU Határtalan Tudás podcastjának legfrissebb adásában. Én Mikola Bálint vagyok, a CEU Demokrácia Intézetének kutatója, és a mai adásban vendégünk lesz Klanicai János, a BME urbanisztikai tanszékének doktorjelöltje, a Kortárs Építészeti Központ vezető kurátora. A mai adásunkban arról fogunk beszélgetni, hogy Budapest hogyan bánik az építészeti örökségével, és hogyan vonja be annak megismerésébe és megóvásába a helyi közösségeket. Szia Jani, nagyon köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást. Szia, nagyon köszönöm a meghívást. Kezdjük a beszélgetést. Rendben, akkor első témaként egy nagyon aktuális kérdéssel szeretnék kezdeni. Ugye az elmúlt egy év városfejlesztéssel kapcsolatos közbeszédében nagyon sok szó volt Rákosrendezőről, ahova először egy még az állam kezében lévő területként az merült fel, hogy egy mini Dubaj beruházást építenének, ahol ugye felhőkarcoló magasságú épületek is lettek volna. Majd erre egy hosszas politikai húzavonát követően olyan megoldás született, hogy a főváros megvásárolta ezt a területet, és saját fejlesztési koncepcióval állt elő. Ebben a pillanatban hogy áll ezeknek a fejlesztéseknek a tervezése, engedélyeztetése, mikor számíthatunk arra, hogy ott megtörténik az első kapavágás, illetve elkészül a főváros által tervezett beruházás? Egy ilyen városméretű területnek, mint a Rákosrendező, ugye ez több hektárnyi terület, a fejlesztés az hosszú éveknek az ideje, tehát ez még abban az esetben akárki fejlesztette volna, sem valósult volna meg a következő 5 évben feltétlenül az első kapavágás, mert csak azért sem, mert ezek erősen szennyezett területek, úgyhogy először kármentesíteni kell, ráadásul ugye még aktív vasúti üzem is van rajta, ha jól tudom, akkor 3-4 pár sín az, amit folyamatosan használnak a nyugatiból érkező, vagy a nyugatiba érkező vonatok. Ehhez az tartozik, hogy ez mindenhol, Nyugat-Európában és a világ minden részén, amikor ilyen barnamezős területeket elkezdenek fejleszteni, akkor ott először persze kármentesítés, aztán pedig egy koncepcióterv kidolgozás kezdődik meg, és ez egy hosszú város fejlesztési folyamat, nem csak egy sima beruházás, ahol elkezdünk épületeket tervezni és meg is építeni. Ha jól tudom, bár ez se egyetemi, se civil szférai hátteremből nem első kézből való információ, de ha jól tudom, akkor jelenleg úgy áll ez az egész folyamat, hogy a tervpályázatot azt ki akarta most írni nemrég a főváros. Ez jelenleg még egy pici politikai húzavona keresztüzébe kerülve akadályoztatva van, de alapvetően megvan rá a szándék, és ugye egy tervpályázatnak az előkészítése az, ami egy komoly szakmai munka. Tehát megvan rá az előkészített tervpályázat, hogy egy nemzetközi szakemberek bevonásával megvalósuló tervezési folyamat elindulhasson. Hogy mikor mikor lesz az első kapavágás, hogy erre a kérdésre reagálva, ezt nagyon, nagyon nehéz megjósolni. Én mondjuk személyesen azt gondolom, hogy 10 éven belül reálisan lesz. Az, hogy mikor sétálhatunk mondjuk a híres parkban, amit mindenki nagyon áhít, hogy ott legyen ezen a területen, mert tényleg szükség van rá, Budapestnek nagyon kevés nagyméretű közparkja van. Azt szerintem akár még hamarabb is megvalósulhat, mert ugye ez a terület, hogyha elkezdődik rajta a kármentesítés és a talajcsere, a zöld felületeknek a fejlesztése, és aztán a kiszabályozása annak a tervpályázat nyomán kialakult térhálózatnak, amit majd ez a városrész meg fog mutatni, vagy amiből majd állni fog, akkor azon belül egy zöld felületfejlesztés az lehet már egy ilyen kezdő lépés. Sőt, hogyha külföldi példákat nézünk, akkor igazából ez gyakorlat is, hogy ezeket a közterületfejlesztések azok megelőzik igazából a városfejlesztést, tehát az épületeket
Franciaországban is olyan, előbb készül el a villamosvonal, és ott van a teljesen üres új városi területen a megálló, és aztán egy idő után ez bevonza már oda a befektetőket, és akkor a magántőke bevonásával, vagy nemzetközi tőke bevonásával az épületek is meg tudnak a koncepciónak megfelelve valósulni. Uh-huh. Az egyik aktualitása annak, hogy most erről beszélgetünk, hogy a CEU Határtalan Tudás programja és a Kortárs Építészeti Központ közösen szervez egy városismereti sétát erre a területre, Erő Zoltán fővárosi főépítész közreműködésével. Az első ilyen alkalom az szeptember 27-én lesz, és mit tudnám mondani, hogy mire számíthatnak a résztvevők egy ilyen sétán, milyen területekre lehet bejutni egy ilyen bonyolult ipari területen, és miért nincs több ilyen séta más beruházásoknál? A Határtalan Tudás program keretein belül eddig főként előadásokat hallottak az érdeklődők, és most jött az ötlet egy ilyen beszélgetésből, hogy mennyire jó lenne igazából ezeket helyszínen is megnézni, ezeket a témákat, amiről szó van egy ilyen előadásban, és Rákos rendező, az, ha már úgyis egy ilyen, ahogy mondod, aktuális téma, adja magát, hogy akkor azt járjuk be. Külföldön nagyon sok olyan példát lehet ismerni, meg olyanról hallani, hogy a különböző állami, önkormányzati, nagy léptékű városfejlesztési beruházások kapcsán már az első kapavágást megelőzően olyan helyszínbejárásokat szerveznek, nem csak szakértőknek, meg ilyen nagyon szűk körű érdeklődőknek, hanem helyieknek, meg potenciális jövőbeli lakóknak, ha már ők meg vannak szólítva, meg a szomszédoknak, meg kétkedőknek, akiknek bemutatják, hogy ez a terület, ez milyen, mekkora lehetőségeket rejt. Mi szoktunk ilyen sétákat csinálni a Kékkel, amik különböző ipari területekre visznek. Van olyan sétánk, ugye a Kortárs Építészeti Központ városi séták projektjén keresztül, amikor csepelművekbe megyünk, és ott sétálunk, és akkor persze vannak ilyen nagyon izgalmas ipari téri szituációk. Én voltam most Rákosrendezőn, ugye előzetes bejáráson ennek a sétának az előkészítése kapcsán, és a leglenyűgözőbb az egészben az óriási tér, ami ott van. Amit így nem vesz észre az ember, amikor az M3-ason jön be, nem veszi észre az ember, amikor a Békeúton jön be, nem veszi észre az ember, amikor a Váci úton jön be, hanem az ott így valahogy így megbúvik ott a Rákos rendező környékén. Térképre ránézve már egyértelmű, de tényleg egy ilyen óriási nagy, üres terület. Erre a területre egyébként nem szabad csak úgy besétálni, tehát ilyen szempontból kvázi titkos területekre megyünk, ezt külön leegyeztetve mindig ott a helyi biztonsági szolgálattal, akik őrzik a területet, és ők adnak nekünk erre engedélyt, hogy ott végig sétáljunk. De ez például egy olyan plusz, ahol meg lehet sokkal jobban szemléltetve ismerni azt, hogy milyen lehetőségek vannak itt Rákosrendezőn. Továbbá a séta az nem csak Rákosrendezőre fókuszál, mert az összes ilyen városi séta, vagy hát a legtöbb az általában egy narratívát is mond el, és itt ebben az esetben nagyon közel van Angyalföld, és azok a háború utáni telepes beépítésű ilyen nagy lakásprogramoknak a megvalósításai, nem tehát a lakótelepek, de hogy nem a panel lakótelepek, hanem még az 50-es évekből is a lakótelepek, ott a Fiastyúk utca környékén, amik megmutatják azt, hogy hogyan is lehet egy ilyen városrészt autómentesen, fenntarthatóan zölden és léptékében egy ilyen, nem egy felhőkarcolókat ide vonzó beruházásként megálmodni. Úgyhogy erre is egy nagyon jó ilyen megfogható, vagy egy ilyen érzékelhető példát fog kontrasztba állítani a jövőbeli beruházásnak a könnyebb elképzelhetősége érdekében. Uh-huh. És említett, hogy külföldön számos példa van arra, hogy már a készülő beruházásoknál a kezdeti fázisban is bevonják a helyi lakosságot, és hasonló sétákat szerveznek. Azon túl, hogy ez egy kedves és átlátható gesztus, és nyilvánvalóan PR értéke is van, milyen hozadéka van ennek városfejlesztési szempontból? Jön ilyenkor olyan feedback, amit még be lehet építeni, kiderül arról információ, hogy ezek az emberek hogyan tervezik használni ezeket a tereket, vagy milyen módon tudnak hozzájárulni ahhoz, hogy ezek sikeres projektek legyenek? Abszolút van benne ilyen lehetőség és ilyen potenciál, hogy a bejárásokkal azt aztán tervezési eszközként is, meg a participáció eszközeként is használjuk. Ugye, ha már ott van az ember, sokkal könnyebb megszólítani.
Az elsődleges hatása mondjuk egy ilyen sétának pont, amit mi szervezünk, amikor még ennyire korai fázisában van ez az egész beruházás, az tényleg csak a terület lehetőségeinek a megismertetése. Későbbi fázisokban, amikor viszont már ténylegesen a tervezési folyamatnak egy előre haladottabb fázisában vagyunk, akkor lehet használni ezeket a helyszíni eseményeket olyan participációs eszközként, amikor be lehet vonni az elképzelt társadalmi mixnek a képviselőit, vagy akár ha olyan konstrukció valósul meg a jövőbeli lakóknak, ha már tudjuk, hogy kik azok a képviselőit, akik abszolút hozzá tudnak, meg a jövőbeli használóknak a képviselőit, akik abszolút hozzá tudnak tenni még adott esetben a szerkezetnek, nem is a város szerkezetnek az alakításához, mert ez egy nagyobb tervezési folyamat, de olyan részleteknek a kialakításába még bele lehet szólni ezen a ponton, ami abszolút sajátjává tudja tenni az emberek számára ezt a területet, és ez nagyon fontos, hogy ez egy ilyen léptékű beruházás, az nem magánberuházásként, hanem közberuházásként valósuljon meg, hogy egy olyan városrész szülessen meg, ami nem egy zárvány, hanem ami egy olyan városrész, ami mindenkié. Ugye neked az egyik releváns szakmai tapasztalatod az, hogy éveken keresztül dolgoztál a Budapest 100 programnak a megvalósításán projektvezetőként, és ott ugye alapvetően egy visszatekintő történelmi szemléletű projektről van szó, ahol már meglévő közösségeknek a meglévő épületeit mutatjátok be. És mennyiben más egy olyan területet megismertetni a közösséggel, ami jelen formájában még nem létezik lakóövezetként. Tehát itt valójában ki az a célközönség, akinek a helyérzete ki kell, hogy alakuljon, ki az, aki ezt ma magáénak érezheti, vagy hogyha ez egy nulláról épülő közösség, akkor ezt hogyan lehet megteremteni? Ez egy dologban javítanék a Budapest 100 kapcsán, hogy nem biztos, hogy létező közösségek és jól működő közösségek azok, ahova bemegyünk a Budapest 100-zal, és pontosan az is a hatása a Budapest 100-nak, hogy megismerve a helyi történetet, és aktivizálva azokat a tereket, amiket a lakók nem biztos, hogy még magukénak éreznek, vagy így látják benne a lehetőséget, azt a fesztivál, a kétnapos nyitott házak ünnepe során a látogatók töltik meg élettel, a lakók viszont ezáltal észreveszik azt, hogy az ő házuk az igenis érdekes, hogy érdeklődésre méltó, és figyelemre méltó, és akkor lehet, hogy jobban kéne vele törődni. Ez létező házaknál, ahol van történet, ahol ki lehet nyomozni azt, hogy melyik operaénekes lakott a harmadikon az 1920-as években, sokkal magától értetődőbb. Amit kérdezel, hogy ilyen új területeken mit lehet csinálni, az ettől függetlenül ugyanúgy az angol százban a placemaking, magyarul térteremtés, vagy helyteremtés pontosabban az, ahogy ezt szokták hívni, de én inkább a placemakingnél maradnék, ha megengeded. Szóval a placemaking, mint egy ilyen eszköz, hogy hogyan tudunk a térből helyet csinálni, tehát hogyan tudjuk azt a fizikai dimenzióit, a fizikailag leírható, objektíven leírható teret, hogyan tudjuk tartalommal megtölteni, ami már érzelemmel van megtöltve, ami a Lefebvre értelemben vett megélt tér, vagy rekreációs tér, hogy ezt hogyan tudjuk létrehozni, azt az ilyen új területeken kifejezetten fontos, hogy csináljuk, mert ott nincsenek meg pontosan azok a történetek, amiket észre kell venni. Úgyhogy azokat létre kell hozni. Ehhez nagyon fontos, hogy a helynek a múltjára valamilyen utalás legyen, ez legtöbbször olyan soft elemekben valósul meg, mint az utcáknak az elnevezése, amik sokkal elősegítik a kapcsolatoknak a kialakulását, akár olyan történelmi konnotációknak a megvalósulása, ami akár a városszövetben, vagy egyes építészeti elemekben tud megvalósulni, és hát a köztérelemeknek a kialakítása szintén ezt a fajta otthonosságérzést elő tudja segíteni. Ezek mind olyan elemek, amiket tervezni kell, viszont ezeknek a kiválasztása vagy tervezésébe szerintem kifejezetten előnyös tud lenni, hogyha be vannak vonva nem csak ilyen top-down módon a döntéshozók, hanem ez közösen van kialakítva egy alulról jövő kezdeményezésként, és a használók azok, akik hozzá tudnak ehhez tenni. Uh-huh. Ugye
doktori disszertációd is arról szól, hogy milyen részvételi, bevonási hatása van ezeknek a városismereti sétáknak, és ezek hogyan alakítják a közösségeknek a helyi érzetét. És ezzel kapcsolatban kérdésként merült föl bennem, hogy mennyire sikerül olyanokat bevonni, akik egyébként nem igazán aktívak. Tehát, hogyha egy átlagos városismereti séta résztvevőt próbálok magam elé képzelni, akkor egy olyan ember jut eszembe, aki viszonylag érdeklődő, viszonylag tájékozott, viszonylag elkötelezett az a hely iránt, ahol lakik. Egyébként is mondjuk az építészet az neki egy érdeklődési területe, és látsz-e ezen túlmutató hatást, hogy ilyen nem a legkézenfekvőbb jelöltek jönnek el egy ilyen sétára? Ez szerintem ez mondjuk így, hogy tálalás kérdése, hogy kit szólítunk meg. Az a benyomás, hogy főleg hívjuk úgy, hogy értelmiségi emberek azok, akik elmennek ilyen városismereti sétákra a saját városukban, az egy valós dolog, tehát az egy, mert nincsen arra feltétlenül mindenkinek igénye. Viszont, mint eszköz, azt, hogyha egy ilyen helyismereti séta, az abszolút használható, hogyha jól meg vannak szólítva helyi közösségek az ő bevonásukra is. Erre a Kékben elég sok projekt kapcsán, amit szerveztünk az elmúlt évben, láttunk már példát, akár vidéki szituációkban, akár fővárosi szituációkban. Most például lesz olyan sétánk is, ami szintén egy fővárosos projekt, és egy Kékkel közös projekt, egy iskolának a átalakítása szociális lakásokká, megfizethető lakásokká. Annak kapcsán ott például pont egy ilyen újpesti városismereti sétát csinálunk, ami kifejezetten a helyi közösségnek van meghirdetve. És erre aztán külföldön sokkal dedikáltabb programokat is lehet találni. Ott én találkoztam olyan gyakorlattal, hogy egy ilyen óriási lakóépület egy komplexumban, amit a Ricardo Bofill tervezett Párizs külvárosában, egy ilyen posztmodern őrület. Nagyon érdekes, és nagyon-nagyon sokan érdeklődnek iránta, és egy kifejezetten leszakadó társadalmi réteg az, aki ott lakik, és ott kitalálták azt, hogy egy helyi szociális szervezet, meg a helyi építészeti központ, Franciaországban más az ilyen építészeti központok rendszere, ott államilag vannak finanszírozva, nem úgy, mint itthon. Szóval ott megtanították a néhány lakót, akik jelentkeztek, hogy ők legyenek a guide-ok. És hogy ők maguk mutassák be ezt az épületet. Megtanították nekik, és ebből az jött le, hogy ők sokkal jobban meg tudták szólítani a saját közösségüket egyrészt. Másrészt azok, akik oda mennek látogatók, azok sokkal kevésbé tűnnek betolakodónak, és sokkal nagyobb biztonságérzetben is mennek egy olyan helyen, ami alapvetően mégiscsak egy ilyen félprivát terület. És ez szerintem nagyon jól megmutatja ennek a lehetőségét, hogy hogy ott van egy ilyen személyes jelenlét, az mind a látogató, mind az ott lakók szempontjából egy ilyen előnyös dolog. Ugyanígy egyébként az, hogy ki a célközönség, az talán még a Budapest 100-nál nagyon látványos, amikor a Budapest 100 esetében szintén nagyon sok városi sétát szoktunk szervezni, és amikor ott van egy olyan séta, ami akár az épületet, akár az épület környékét bemutatja, arra nagyon gyakran csatlakozik a lakóközösség. És ez szerintem baromi izgalmas, hogy ott nem csak a látogatók, hanem a lakóközösség is így odanéz, hogy így mi is ez a program, mi történik most itt, akkor én is felfedezem, és abból azok a visszajelzések szoktak érkezni, hogy hát én nem is gondoltam volna, hogy ez ennyire izgalmas. És mennyire univerzálisan használható az eszköz? Ha az általam ismert városi sétákat próbálom kategóriákba rendezni, akkor azért az közös vonásuk, hogy általában valamilyen vagy építészetileg, vagy történetileg kuriózumnak számító időszakot, stílust ölelnek fel, és hogy nyilván egy szecessziós lépcsőház, vagy egy Bauhaus épület, az mindig jó hívószó tud lenni, de mi a helyzet mondjuk egy olyan városrésszel, ahol az ezredforduló környékén épült, nem különösebben fantáziadús társasházak vannak. Van azoknak is olyan története, ami megfogható és átélhető, vagy ez kifejezetten egy helyspecifikus adottság? Én voltam nagyon izgalmas sétán a Marina Part környékén már. Azt Kocsis János Balázs vezette, és ez egy városszociológiai séta volt, és a 13. kerületi városfejlesztésről szólt, anna egy egyetemi kurzus keretében akkor. Alapvetően szerintem persze a népszerű dolgoknak azok népszerűek lesznek.
azért tegyük hozzá, hogy a szecessziót, amikor mondjuk 50 éves volt a szecesszió építészete, így fél évszázada már lecsengett, akkor éppen azt gondolták, hogy egy értéktelen, túlgicses és a történelmi értékeket felrugó felesleges stílus, és elkezdték letisztítani ugye ezeket a dolgokat. De ugyanezt történt évszázadokra visszamenőleg mindig a korábbi stílusokkal. Az 50 év az egy olyan dolog, amit nem tartunk izgalmasnak. A 20 év, tehát amit a századforduló, vagy mi ezredfordulóról mondasz, az még izgalmasabb, mert az még a jelen igazából. Tehát arról nehéz ilyen történelmi távlatban beszélni. Az 50 évről már lehet, viszont ez meg pont egy olyan szituáció, hogy nem biztos, hogy egy annyira népszerű téma lesz. Én elég sok sétát vezettem Havanna lakótelepen, vagy most például a Kékben most hirdettük meg erre az őszi évadra a modern téka sétáinkat, amik csak a 20. század második felének örökségéről szóló témákat dolgoznak fel Budapest egész területén, 10 darab sétát, különböző szakértők bevonásával. Ezek mind olyan témák, amik nem annyira népszerűek, mint a szecesszió, viszont kérdezett, hogy mennyire lehet univerzálisan használni, mint eszköz. Hát szerintem pont arról van szó, hogy a szecesszió az már meg van ismerve, az már felértékelt, hogyha úgy akarjuk kifejezni magunkat, míg a 20. század második felének öröksége az még nem, viszont egy ilyen séta az pontosan alkalmas, és ezt látjuk, hogy alkalmas arra, hogy megismerjük és megismertessük és értelmezzük ezeket az örökségi értékeket. És ez szerintem ebből a szempontból akkor én hívnám univerzális eszköznek. Oktatásban is nagyon jól használható, különböző generációknál, bevonásra is nagyon jól használható, a közös gondolkodás serkentésére is nagyon jól használható, diskurzusoknak az elindítására, hogyha helyieket és szakértőket összeeresztünk, nagyon izgalmas beszélgetések jönnek, és történetek jönnek elő, elvárások, kérdések. Ez szerintem ilyen szempontból, mint egy ilyen jelenléti műfaj, kifejezetten alkalmas ilyen helyszíneknek a felértékelésére. Uh-huh. És hogy látod, hogy mennyire van szakmai kontroll a városismereti séták szervezése fölött, és mennyire alkalmas ez a tudományos tudás átadására, vagy legalábbis a szakmai tudás egy magas minőségének átadására. Gondolok itt arra, hogy városi sétákat rengeteg témában rendeznek, ezek között vannak az általad említett történeti fókuszú, viszonylag sok ismeretet átadó séták, de vannak ilyen népszerűbb témák is, mint például filmforgatási helyszínek bejárása Budapesten, és a skálán egészen eljuthatunk a pub crawl eventekig, amik pedig nagyobb részben szólnak az alkoholfogyasztásról, mint a város megismeréséről. Tehát mi az, amit te még közösségépítési, helyérzet kialakítási szempontból hasznosnak tartasz, és mennyire van ennek egy szakmai ellenőrzése? Azt nem tudom, hogy kinek kéne ezt szakmailag ellenőrizni. Hogyha Budapestről beszélünk, tehát én ezt a példát ismerem jobban, itt Budapesten nagyon-nagyon sok olyan séta szervező van, akik kifejezetten turistáknak és külföldi látogatóknak szerveznek olyan városismereti programokat, amik inkább egy ilyen gyors megismerésen alapulnak, és ez igazából a stigmatizáltsága a városi sétáknak, hogy a sárga esernyős nénit követjük, és ez elmondja a Hősök terén az összes királynak a nevét, és hogy ki mikor mit csinált, és ettől nem lesz sokkal izgalmasabb Budapest. Viszont az elmúlt évtizedben, vagy így ilyen a 2010-es évektől kezdve egyre több, és a mai napig is egyre újabb olyan szervezetek jelentek meg, akik kifejezetten helyieknek szerveznek sétákat, és ezt szerintem el kell különíteni. Ezek a szervezetek, ezek nagyon rám mentek arra, hogy olyan minőségi sétákat csináljanak, amik nem csak hogy a tartalomban, hanem már a formátumában is újítanak, és nagyon sokszor olyan dramaturgiai elemeket is használnak, amik valahogy segítik azt a fajta élménynek a létrehozását, ami egy ilyen helyhez kötődő emléket tud az emberben létrehozni, és ez hozzájárul akkor már ahhoz, hogy tényleg legyen egy ilyen, kiépüljen egy helyérzet, a helyhez való kapcsolódásnak egy bizonyos foka. Ami pedig a szakmai kritériumrendszert jelenti, én nem is biztos, hogy azt kezdeném el vizsgálni ezeknek a sétáknak az összehasonlításában, hogy
mennyi információt ad át, és hogy azok az információk mennyire szakmaiak, és ténylegesen az az évszám volt a fontos, és ténylegesen az építész halálának a nevét, dátumát is jól tudtuk, hanem azt a fajta hitelességet vagy autentikusságot vizsgálnám ezekben a sétákban, ami már igenis hozzájárul ahhoz, hogy egy helyhez kötődő élménnyel legyenek gazdagabbak a résztvevők, és ebben szerintem nem feltétlenül csak a szakmaiság az, ami alapfeltétel. A mi esetünkben, amikor kortárs építészeti központként építészetről beszélünk, az ad egyfajta autentikus pecsétet, hogy építészek azok, akik vezetik a sétáinkat, viszont olyan építészeket szoktunk felkérni, akinek van a helyhez valamilyen fokú kötődése is eleve, személyesen, vagy a kutatási témájában, és nagyon sok olyan sétát is lehet látni, amik egyáltalán nem építészeti fókuszúak, hanem különböző társadalmi problémákat mutatnak be olyan módon, hogy az sokkal megtapasztalhatóbb legyen. Gondolok itt például az UTCU alapítványnak az olyan sétáira, amik a roma kultúrának a rétegeit fedi fel, főleg Józsefvárosban, azok baromi izgalmasak, azok nem biztos, hogy a szakmai tartalomról szólnak, de nem is ez a lényege. És ilyen szempontból továbbra is inkább azt hangsúlyozom, hogy ez az élmény alapúsága a sétának, hogy úgy ismerünk meg új dolgokat, és teszünk új ismeretekre szert, hogy azt közben élményekhez és térben, helyekhez tudjuk csatolni, az egy olyan komplexitást tud aztán eredményezni, ami sokkal több annál, mint hogyha egy könyvben olvasunk róla, vagy egy fotóriportot megnézünk róla online. Uh-huh. Ugye most elsősorban a szervezői oldalról az elvárásokat fogalmaztad meg, hogy milyen hatás az, amit várhatunk egy ilyen sétától, viszont hogyha jól tudom, akkor a te doktori kutatásodban erre konkrét adatok is keletkeztek, hogy a résztvevőknek az érzékelése az hogyan alakult, vagy változott ezeknek a hatására. Ebből esetleg össze tudnád foglalni a legérdekesebb eredményeket? Hozzátartozik, hogy néhány napja adtam le a disszertációmat, és jelenleg doktorjelöltként várom az opponensek véleményét, de ezek ettől függetlenül publikált cikkeken alapuló eredmények. Az én doktori disszertációm, amit az urbanisztika tanszéken, az építészkaron írtam az elmúlt 5 évben, annak az egy adatalapú vizsgálata ennek a jelenségnek, úgyhogy valóban ilyen méréseket csináltam, hogy hogyan érzékelik az emberek az épített környezetet, és hogyan változtatható ez az érzékelés ilyen élményalapú kulturális események kapcsán. Mint például egy Budapest 100, vagy mint például egy városi séta. Ami szerintem a legizgalmasabb eredmény, az a fajta ilyen módszertani mix, amit tudtam alkalmazni, még így kidolgozni a kutatás során, amiben egyrészt geotaggelt vagy georeferált fényképek alapján tudtam követni azt, hogy egy sétán mit néznek az emberek. Az nagyon izgalmas volt mondjuk összehasonlítani, hogy amikor a Kerepesi úti szociál lakótelepen, vagy a Havanna úti szocmodern panel lakótelepen vezettem egy sétát, akkor az ott készült fényképek, azok ahhoz képest, hogy hol beszélt a sétavezető, és mire mutatott, miről készültek, és milyen mennyiségben a látogatók között. Ezek olyan, ebből azt lehetett ugye kimutatni, hogy mennyire van szükség a turista tekintetének, tehát a látogató tekintetének a vezetésére. Ez szintén így mondjuk az épített környezet érzékelése, és akkor ennek volt egy még inkább ilyen adatalapúbb, objektívebb mérése, ami az érzelemmérés volt, emotion tracking, ez egy nemzetközi kutatásokban már néha megjelenő ilyen módszertan, környezetpszichológiához is szorosan kapcsolódik, és ott olyan bioszenzorokkal mértük a hatását a történetmesélésnek, ennek a storytellingnek, ami egy városi séta során felmerül, amik a szívritmusból számították ki azt, hogy éppen a dimenzionális modellben az arousal és a valencia értékek azok hogyan változnak, és akkor ezt összehasonlítva ki lehetett mutatni, hogy igenis pozitív érzelmi hatása van egy sétán elhangzó információnak ahhoz képest, mint hogyha egyedül magunk akarjuk szemlélni csak ezeket a környékeket. Tehát a megismerés, a csoportdinamika, a storytelling, és ezeknek az autentikus információknak az átadása, az hozzájárul ahhoz, hogy aztán egy ilyen, hogy a helyhez kötődő élmény az egy
pozitívabb emlékként megmaradjon. És akkor ez persze volt kérdőívekkel is még után követve, meg mély interjúkkal még alátámasztva, tehát ez innentől egy doktori kutatás, de talán ezeket emelném ki belőle. És csak egy szerintem módszertanilag érdekes kérdést vetnék fel, hogy hogyan tudtátok kontrollálni azt, hogy ezek az érzelmi reakciók valóban a séta és az ott elhangzottak hatására jönnek létre, tehát például, hogy nem ugyanezek az érzelmi reakciók jöttek volna létre akkor, hogyha az adott résztvevők egyedül végig sétálják ugyanazokat a helyszíneket. Tehát mi a hozzáadott értéke az ott elhangzott információ? Pont úgy nézett ki ez az érzelemmérős kísérlet, ez Pest Erzsébeten volt, építész hallgatók vettek rajta részt, egy nagyon Pest Erzsébet városközpontja, egy nagyon vegyes, heterogén városi és építészeti értékkel bíró rész, és pontosan azt csináltuk, hogy volt egy teljesen önálló séta, és pontosan ugyanazon az útvonalon mentek, aztán végigvezetett sétaként is. Az önálló sétát egyedül kellett megcsinálniuk, és ugyanazokon a hallgatókon, ugyanazon a helyen volt rajta ez a bioszenzor, meg a GPS tracker, meg ott is volt ugyanilyen geotagelt fényképkövetés, meg kérdőívezés, tehát ez egy ilyen összetett módszertan volt, ami sok irányból vizsgált ezt a dolgot, és így tudtuk objektíven összehasonlítani, hogy ugyanazok voltak az emberek, akik először önállóan, aztán pedig a megismerés alapján valamit reagált a szervezetük. És én inkább saját magamat sarokba szorítva azt emelném ki, hogy azt honnan tudjuk, hogy nem a napsütés volt szebb. Meg azt honnan tudjuk, hogy a városi zaj, meg a városi környezet, meg az épített környezet, mint egy olyan, az egy annyira komplex történet, hogy nem lehet ennyire egyértelműen leszűkíteni, és ráadásul a környezetpszichológia is egy olyan humántudomány, amit, hogyha ilyen nagyon műszaki dolgokkal akarunk vizsgálni, mint a műszaki egyetemnek akkor doktoranduszaként tettem, ezek értelemszerűen konfliktusokhoz vezetnek, viszont szerintem pontosan ez a fajta komplexitása az ilyen városszöveteknek az, ami izgalmas. Nagyon jó lenne ilyen érzelemméréseket, meg ilyen kutatásokat csinálni, csak azt összehasonlítva, vagy különböző napszakokban, vagy különböző társadalmi csoportokkal ugyanott, vagy különböző időjárási viszonyok között, tehát ennek rengeteg rétege van még ezen kívül. Ettől függetlenül ez egy módszertan, ami ugyanúgy, megjegyzem, a városi sétáknak erre az élmény alapú oktatási jellegére épül. Jó, nagyon köszönöm, hogy ezt elmagyaráztad. Egy kicsit szeretnék belemenni abba, ami már több válaszodban is előkerült, hogy vezettetek sétákat a Havanna lakótelepen, akár Pest Erzsébet központjában, és hogy vannak ilyen területei minden városnak, de Budapestnek egészen biztosan, amit te az előbb így fogalmaztál, hogy vegyes építészeti minőségű, de hogy ugye ami egy nagyon konkrét kérdésként fel szokott merülni, és itt kicsit boncolgathatjuk azt az alapkérdést is, ami a Határtalan Tudás podcastnak most az egész évadát végigkíséri, hogy mi az igazság. Tehát, hogy a szocialista, szociál építészet kapcsán gyakran felmerülő vita, hogy ezt értéknek és védendőnek tekintjük-e, vagy akár bemutatandónak, vagy pedig ezek lebontásra ítélt társebek a város szövetében. És az lenne a kérdésem, hogy egyrészt hogy látod, hogy mi ezzel kapcsolatban most mondjuk urbanisták, városépítészek körében a domináns álláspont, és hogy egyáltalán ez mennyire egy eldönthető kérdés. Tehát, hogy van-e ha nem is tudományosan, de valahogy a tény alapon levezethető válasz arra, hogy például mi lenne az ideális sorsa a kőrszállónak? Hát hogyha az egy nagyon konkrét példa, szerintem arra inkább a végén térnék ki. Ráadásul az nekem egy személyes példa is, mert mellettem, vagy a környékén nőttem föl. Ami itt a kérdés, az tulajdonképpen akkor lehet úgy mondani, hogy van-e igazság ebben az egészben, hogy mi a konszenzus azzal kapcsolatban, hogy milyen értéket tudnak ennek a korszaknak az épületei képviselni. Ez úgy, ahogy a történeti stílusoknál
mindig is megtörtént, amióta történeti stílusok vannak, egy ilyen spédben valósul meg, hogy a szakma, meg azok, akik érdeklődnek iránta, azok felismerik ezeket az értékeket, és a társadalmi többség az pedig általában még nem. Pontosan ezért is jött létre az örökségvédelem a 19. század második felében, mert volt akkor egy réteg, aki azt gondolta, hogy a múltnak van egy olyan bizonyos szelete, meg egy bizonyos olyan minősége, amit meg kell óvni, és meg kell őrizni. Egészen biztos vagyok benne, hogy a Carcassonne vár lakói, azok, amikor a violelődük azt mondta, hogy nem bonthatod le ezt az eredeti ablakot, és ezt őrizzük meg így, akkor nézték, hogy miért nem bonthatnám le, ez most éppen szelel, és van egy sokkal jobb minőségű ablakom. Csak akkor még nem műanyagtokos ablakokat építettek be, hanem egy másikat, amit azóta megint védünk. Ez egy folyamat. És ebbe a folyamatba sorban aztán, amikor egy-egy ilyen történeti stílus, vagy egy-egy ilyen korszak abba a korba lép, hogy már történelmi távlatból is tudjuk szemlélni annak az értékeit, akkor ezt bele kell integrálni ebbe az örökségvédelmi rendszerbe. Erre létrejött már a 20. század második felében, tehát a 90-es évek végén a Docomomo, ami pontosan ezzel foglalkozik, hogy a modern örökséget hogyan lehet védeni, és igazából ennek ugye az örökségvédelemnek az objektív foka, amikor ugye egy ilyen föntről lefele irányuló rendszerben védjük az épületeket, és ezt szabályozással óvjuk őket. Abba a szintbe ugye most 2 évvel ezelőtt a fővárosi önkormányzat Erő Zoltánnak a vezetésével a főépítési osztály ott levédettek több száz olyan háború utáni épületet, amik korábban semmilyen fajta védelemben nem részesültek. Ebből a szempontból ugye van egy ilyen változás is abban a paradigmában, hogy mit hívunk örökségvédelemnek, és hogy hogyan csináljuk, hogy ezt tényleg csak úgy lehetett csinálni, ahogy eddig csináltuk, hogy meghatározza valaki fönt, és a szakma meghatározza, hogy mi az, amit védünk, és akkor a többiek azt fogadják el. Ehhez képest, ezt már a 2000-es évek eleje óta hangsúlyozzák a szakértők, hogy nem elég ez megmondani, hanem ezeket a helyeket érthetővé is kell tenni, és a társadalmi elfogadást azt a társadalmi bevonáson keresztül kell tudni csinálni, és nagyon fontos ezeknek a örökségi elemeknek a megóvásában, hogy ebben részt vegyen az azt használó közösség is. És ez ugyanúgy igaz a 100 éves házaknál, amik nem voltak értéknek tekintve, amikor a Budapest 100-at elkezdték 2011-ben Tamási Miklósék szervezni, az OSA és a Kék közös szervezésében, akkor a 100 éves házak az senki se foglalkozott, és nem tűnt egy értéknek ez a gangos dolog. A szakma már foglalkozott vele, tehát addigra már születtek fantasztikus tanulmánykötetek a különböző egyetemeken, meg szakmabeliektől, de a lakosság nem. Ma már egy mekkora érték az, hogy egy gangos ház, hát már ott van a gangvégek Instagram. Ez egy turisztikai érték is lett közben, ami a város marketingben is beépült. Abszolút, és ezek mind ilyen kulcsszavak. Tehát, és pontosan ez a 2 kulcs, amit mondtál, ez a folyamatnak a vége. Hogyha még visszatérnénk a disszertációmra, akkor ott ez van igazából fő következtetésként, meg fő ilyen hipotézisként is így felvetve, hogy vannak ezek a fel nem ismert helyek, fel nem ismert értékek, és a szakma azt sokszor már ismeri, és tisztában van annak az értékével, és olyan különböző városi aktivitásokon, kulturális eseményeken keresztül, mint amikről most itt beszéltünk, meg tudja mutatni ezt a helyi közösségnek, akkor azt a helyi közösség jobban fogja szeretni, jobban fogja érteni, jobban fogja érzékelni, a helyhez kapcsolódó és az örökségi értékekhez is fog tudni kapcsolódni, és ez oda fog vezetni, hogy a turisták pedig azt fogják látni, hogy hát akkor ez az a hely, meg ez az az érték, ami a helyieknek autentikus. Ez az, amit én meg akarok ismerni. És nem csak a kirakatot, és mindig lesznek tömegturizmus, és mindig lesz az, hogy a parlamentet, meg a bazilikát, meg a várat akarják megnézni, de ahhoz, hogy ezt az egész koncentrációt jobban szét tudjuk osztani, ahhoz új helyeknek a becsatolásában egy ilyen folyamat, az kifejezetten előnyös tud lenni. És ha azért a turizmusnak vannak pozitív hatásai a helyi közösségekre és a helyi kis- és középvállalkozásokra egyaránt, hogyha az nem egy olyan fajta túlzott és szabályozatlan tömegben érkezik, amit már túlturizmusnak hívunk, és ami kellemetlen.
Szóval pontosan erről szól valahogy, hogy az én feltevésem is, hogy amit mondtál, hogy hogyan lehet egy ilyen márkát építeni a szakmának a bevonásával, és ez igazából hogyan járul hozzá úgy a városfejlesztéshez, mint az örökségvédelemhez. Mert azok a lakók, akik jobban tisztában vannak a saját épületük értékével, egy Budapest 100 esemény után mondjuk, vagy azok a helyiek, akik jobban ismerik azt az értéket, ami a sarkon van tőlük nem messze, azok jobban fel fognak szólalni az ellen, hogyha azt le akarják bontani. Uh-huh. És akkor itt el lehet érkezni odáig, hogy akkor a körszálló lebontása az mit jelent, mert ott a környéken élők azok nem biztos, hogy tisztában vannak azzal, hogy a körszálló az a 60-as évek legvégén épült, de hogy a 20. század második felének szocmodern, vagy későmodern örökségének egy mennyire értékes szelete. De ez valahol meglepőnek tartom, bocsánat, hogy közbevágok, csak tehát, hogy mégiscsak egy formájában szokatlan, ráadásul eléggé magas, nagyon ikonikus épületről van szó. Tehát nem olyan, ami belesimul a környezetébe, és nem vesszük észre, hogy ez valami érdekes. Tehát ennek ellenére, hogy lehet ennyire közömbös, vagy akár negatív a megítélése? Ez az egész 70-es, vagy egész szocialista időszaknak az építészetére jellemző sajnos, mert egyszerűen van egy olyan fajta társadalmi stigmatizációja ennek a korszaknak, meg egy olyan fajta politikai narratíva is ugye az elmúlt időszakban, ami kifejezetten ezt erősíti, ezt a fajta stigmatizáltságot, hogy ez a korszak ez kulturálisan és értékében nem megfelelő, vagy nem tükrözi feltétlenül azt, amit ma szeretne a kormány művelni. Ehhez képest azért ennek a korszaknak az építészete az építészet történet már, és ugyanúgy védendő. Az például, hogy a villamos teherelosztót a várban lebontották, az épület az egy űrhajó volt, tényleg, tehát hogy az valóban egy meglepő épület volt, de teljesen unikális volt, és az 50 év múlva egy olyan szenzáció lehetett volna, ez az egyik része, hogy a történet elmúlik, hogy a lehetőség, hogy a brand elmúlik, ez a szomorúbb, és talán az emberek kevésbé tudnak vele mit kezdeni, és kevésbé tudnak hozzá kapcsolódni, pláne úgy, hogy van egy személyes tapasztalatuk ennek a korszaknak az építészetével, személyes benyomásuk, de közben pedig nő fel egy generáció, én már ahhoz a fiatal generációhoz tartozom, akik már a rendszerváltás után szerencsésen nem ebben az időszakban nőttek fel. És pont ezért nekem teljesen más a kapcsolódásom ehhez a korszakhoz. És akkor itt visszautalok arra, hogy a szecessziót is ugyanúgy elkezdték letisztítani, és elkezdték visszabontani, most meg úgy vagyunk vele, hogy éppen mindenki nagy örömmel és teljesen jogosan tapsol a Sonnenberg ház alapítványnak, hogy ők visszaépítették a Rotmiksa ablakot, amit a szocializmusban a kőművesek azok kalapáccsal vertek ki. Tehát, hogy és csak hogy ez ismétli önmagát, most éppen a veszélyeztetett örökségünk az ez a szocmodern, késő modern örökség, amivel nem igazán törődünk. Látok ebben a vonulatban kivételnek tűnő példákat is. Mivel magyaráznád azt, hogy egy ilyen korszellemben a Skála metró épületében sikerült új életet lehelni, hogy ott kereskedelmi szempontok győzedelmeskedtek, mert mégiscsak egy nagyon értékes helyen lévő üzleti komplexumról van szó, vagy ott volt valami aktív örökségvédelmi, építészeti közreműködés is? Az előbbi. Az előbbi, mert ugyanolyan aktív örökségvédelmi közreműködés van a déli pályaudvarnak, aki ugyanúgy Kőváry által tervezett épület, mint a Skála metró. Tehát annak a megmentésében teljes konszenzus van a szakmában, hogy az egy építészetileg és örökségileg értékes alkotás, és ehhez képest hát azt nem tudják rentábilisan felújítani, és ezért hagyják éppen lerohadni, és majd miután annyira lerohadt, hogy már ténylegesen potyog, akkor majd statikai okokra hivatkozva azt mondják, hogy hát muszáj bontani. És tehát ezek persze, hogy elromlik a statikája, hogyha nincsen karbantartva. Ennél, tehát amik ilyen mindennapi örökségek, tehát amik
amik nem az ilyen nagy középületek, azoknak meg még nehezebb a sorsa, mert ott meg pláne a lakókon múlik sokszor a felújítás. De az ilyen nagy középületek azok meg reprezentatívan meg tudják mutatni azt, hogy egyrészt meg tudják mutatni a hatalmat, hogy mi bontunk, meg tudják mutatni a gazdasági hatalmat, hogy nekünk az éri meg, hogyha itt luxus lakások lesznek ehelyett. És megjegyzem, a körszálonnál a legjobb szándékkal vissza fogják építeni olyan formájúra, egy emelettel kevesebb, de szinte ugyanolyan lesz. És nekem a kedvencem az, hogy van most pont volt egy posztunk ezzel kapcsolatban a kék közösségi felületein, és a kommentek között olvastam egy fantasztikusan értetlen kommentet, de mindent leír arról, hogy mit gondolunk mi a bontásokról, meg az épített örökségről, hogy azért bontják le, hogy felújítsák. Ami ugye egy teljes önellentmondás. És ami ebben még szintén problémás, ha már csak így a bontásokról még egy szót lehet mondani, az meg ugye a környezeti lábnyoma az egésznek. Tehát az a mennyiségű széndioxid, ami meg lett termelve 50 évvel ezelőtt, amikor azt a cementet meg betont kiöntötték, azt most éppen lebontják, abból por lesz, abból lehet, hogy vissza lesz forgatva ugyanabba a cementbe egy része, hogyha nagyon ökológikusak vagyunk, de aztán ugyanúgy elő kell állítani új betont, és az ugyanúgy széndioxid. Tehát az a fajta szürke energia, ami egyszer már meg lett kötve, az a bontással újra felszabadul, és újra kell termelni, mert újra építünk helyette. Erre most pont van egy ilyen kampány, House Europe, ami aláírásokat gyűjt Európa szerte, hogy ez valamilyen törvényi módon legyen szabályozva, hogy a bontások azok sokkal szigorúbban legyenek adóztatva, és a felújítások pedig sokkal kedvezőbben pont emiatt. Ez inkább a környezeti lábnyom, de ennek ugyanúgy az örökségi lábnyoma is nyomon követhető. Ja, említetted, hogy itt az időbeli perspektíva az nagyon sokat számít abban, hogy hogyan kezdünk el értékelni valamit, és hogy van egy jelentős spét, hogy mikor válik valami a közösség szemében is értékessé. És hogy ennek tükrében hogyan érdemes értékelni azokat az épületeket, amelyek mondjuk most 20-30 évesek, és nem feltétlenül látjuk benne mai szemmel azt az építészeti, esztétikai minőséget, ami védelmet érdemelne. És most konkrétan a pláza építészetre gondolok. Tehát itt elértek olyan korba ezek az épületek, hogy valami fajta felújítás szükséges, és tehát bele tudjuk-e magunkat helyezni abba a perspektívába, hogy mit fogunk ezekről az épületekről 30 év múlva gondolni, és hogy vajon a nem tudom, kúp alakú fém üveg tornyokat egyszer majd értékesnek kell tekintenünk. Ez egy remek kérdés szerintem, és egy nagyon izgalmas lehetőségre vonja fel a figyelmet, méghozzá arra, hogy a posztmodernnel el kéne kezdeni foglalkozni. A környező, regionálisan mi sajnos eléggé le vagyunk maradva az örökségünknek az értékelésével és feldolgozásával. A környező országok, azok a szocialista, meg késő modern örökségnek a feldolgozását, azt már nagyon részletes kiadványokban, kiállításokban, államilag finanszírozott kiállításokban, meg online elérhető adatbázisokban feldolgozta. És ez Szlovákiában az ottani Tudományos Akadémia csinálja, Brnóban a városvezetés az, aki szponzorálja, és most Krakóban volt tavaly egy nagyon izgalmas szocmodern kiállítás, ami pedig szintén az állami finanszírozásból működő kulturális intézet volt az, aki szervezte. Ehhez képest nekünk kevesebb ilyen lehetőségünk adódik. Magyarországon leginkább ezzel a területtel vagy független szakértők, vagy egyetemi kurzusok, vagy olyan független szervezetek, mint a Kortárs Építészeti Központ foglalkozik. Mi ugye szerveztünk erre a késő modernre, a 70-es évekre fókuszálva Budapest század városi sétasorozatot, egy új projektet elindítottunk, Moderntéka néven, aminek saját honlapja van, tehát ezzel foglalkozunk. Na most az, hogy le vagyunk maradva, az azt is jelenti, hogy a környező országokban már rég mindenki a posztmodernnel foglalkozik. Tehát ott már nem kéne ezt a kérdést, vagy ott is lehet erről a kérdésről beszélgetni, de ott nem lenne ennyire újszerű, hogy akkor az üvegpiramisok, meg a világító korintoszi oszlopfők, azok értéket képviselnek-e, vagy sem.
Mert nem az a kérdés, hogy értéket képviselnek, hanem korlenyomatok, és hogy foglalkozni vele, megérteni őket, az a folyamat, ez a régióban, regionálisan már elindult, itthon még a késő modernnél foglalkozó szervezeteknél is kevesebb azok az emberek, meg szakértők, akik ezzel foglalkoznak. Mi pont tartottunk posztmodern sétát, a Paradigma Ariadnénak, a építészirodának az építészei voltak azok, akik vezették ezt a sétát, baromi izgalmas volt, és hát szerintem ezzel a korszakkal ugyanúgy kell foglalkozni, hogy ebben el fogunk-e tudni távolodni majd közelről nézve egy ilyen történelmi távlatba, az szerintem ugyanaz lesz, mint bármilyen más örökség esetében, hogy először csak a szakma fog tudni eltávolodni, meg akik nagyon, nagyon akarják érezni ezt a fajta örökséget, és értik ezt a fajta szemléletet, és ez sosem lesz a társadalmi többség, viszont fontos ezt a lábmunkát belerakni még most, amíg még vannak, mert már most kezdenek eltűnni ezek az akkori alkotások, tehát már cserélődnek ki az ablakok, már, ahogy mondott, felújításra szorulnak ezek az épületek, és hogyha nem értően vannak felújítva, akkor el fognak tűnni, és akkor csak egy ilyen hibrid semmik lesznek. A Mamutnak például ott van az összes fehérre festett plafonja, azokon régen a legjátékosabb, és humorosabb, és posztmodernebb, és idiótább ilyen mű barlangrajz motívumok voltak festve a fehér plafonon. Abból már nincs, azok lefestették fehérre. Tehát az fényképeken megvan. De ez mindig is így volt az örökséggel és az építészettel, és ez egy ilyen lassan fejlődő folyamat, és folyamatos figyelmet is igényel. Lemaradásban vagyunk sajnos ezzel kapcsolatban. Hát itt ugye most az utoljára tárgyalt példák annyiban is speciálisak, hogy itt magántulajdonban lévő kereskedelmi célú ingatlanokról van szó, tehát olyan korlátlan vagy akármilyen beleszólása nem feltétlenül lehet a szakmának. Viszont térjünk kicsit vissza a közberuházásokra. Említetted, hogy akár a régió több városában is sokkal több ilyen részvételi folyamat van, folyamatban lévő beruházásoknál. És mi az oka ennek, hogy itt alapvetően azért tehát földrajzilag nagyon közel lévő helyekről van szó, politikai kontextus is, vannak hasonlóságok, tehát mi kell ahhoz, hogy akár az állam, akár az önkormányzatok fontosabbnak tartsák a részvételi bevonást? Biztosan hozzátartozik egyfajta társadalomtörténeti dolog is. A magyarok azok mindig is szerintem elég rosszak voltak az ilyen társadalmi bevonásos folyamatokban. Sokkal nehezebb itt megvalósítani, ezt mondjuk ilyen nemzetközi projektek kapcsán látjuk, amikor nyugat-európai partnereink vannak a kékben projekteknél, és akkor mondják, hogy akkor így participáljunk, és úgy kérdezzük meg a helyieket, és így nekünk teljesen másik hozzáállásra van szükség. Úgyhogy egyrészt nehezebb is bevonni az embereket itthon, másrészt amiket említettél, hogy Pozsonyban, vagy Bécsben, vagy Prágában ilyen nagyobb területeknek a felújítása során bevonják a lakosságot, hát ott a nagyobb területeket, azokat állami beruházásban javították, vagy újították fel, és fejlesztették. Itt most éppen ugyanez a szándék a Rákos rendező kapcsán, és biztos vagyok benne, hogy ez bele lesz ez a fajta részvételiség tervezve a folyamatba. És nem tudok más ilyen nagyobb méretű projektet Budapesten vagy Magyarországon mondani, ami közberuházásként valósul meg, mert magánberuházások azok, amik ezt csinálják, és amíg szabályozva az nincsen, hogy magánberuházásnak, mondjuk egy Budapartnak kötelessége a társadalmi bevonást ott mondjuk Kelenföld lakóival közösen kitalálni, hogy kik és hogy fognak oda költözni, és hogy hogyan fog az a terület majd bekerülni a város vérkeringésébe, addig nincsenek ugye kötelezve ezek a magánberuházók rá. Más országokban sokszor ez törvény is tudja szabályozni. Erről mondjuk itt volt pont a lehetőség, amikor néhány éve megújították az építészeti törvényt, ugye a mostani EKM, és ebben ez a fajta részvételi folyamat, ez említés szinten le van írva, de egyáltalán nincsen kötelező jelleggel előírva a magánberuházások, városfejlesztések kapcsán. Ez egy lehetőség, ez egyszer volt, amit kihagytak, de hát nem volt meg rá se a szándék. Hát, ha megkérdezzük az embereket, akkor még a végén nem lehet pont olyat csinálni, mint amit mi akarunk. Jó, hát minden esetre a lehetősége most felsejlik annak, hogy
rákos rendezői fejlesztés az tud ilyen részvételi formákat megvalósítani, és hát ennek keretében újra szeretném felhívni a figyelmet a CEU Határtalan Tudás programja és a Kortárs Építészeti Központ által szervezett sétára, ami szeptember 27-én lesz, illetve ezt megelőzően szeptember 15-én a CEU épületében egy hagyományos határtalan tudás előadást is fogunk tartani, ahol Erő Zoltán és Kocsis János Balázs fognak előadni a témában, ezért erre is mindenkit várunk nagyon sok szeretettel. Klanicai Jánossal pedig a sétán is fogtok találkozni, aki el tud jönni. Én nagyon szépen köszönöm Jánosnak a beszélgetést, és mindenkit arra bíztatok, hogy kövesse továbbiakban is a CEU Határtalan Tudás programjának előadásait, illetve a CEU Határtalan Tudás podcastot. Köszönöm a figyelmet, sziasztok! Én is köszönöm a figyelmet, sziasztok!